Hallottál már málna színű Lulláról és barátjáról, bodzahajú Laláról? Ők bizony a végtelen erdő közepén az óriási szamócabokor alatt lakó szörpentyűk, akik napról napra gondozzák az erdei bokrokat, begyűjtik az amatos gyümölcsöket, majd gondosan megőrzik őket, amíg fenséges szörp nem készül belőlük. Ám Lulla és Lala mindig kalandokba keverednek. Sűrű, sötét téli éjszaka volt. A fogcsikorgató hideg bemászott az erdő csupasz fáinak elárult ágaiba. A baglyok fázósan bújtak össze. A sápadhold megcsillantotta a csőrükön megdermedt jeges hópihéket, még huhogni sem volt kedvük, úgy süvített a szél a kopasz gallyak között. Apró nyulak lapultak vacogva az üregeikben, várva, hogy a halovány csalóka napsugár bejárja a rengeteg, átfagyott, didergő ösvényeit. Mikor a pirkadat komótosan elűzte az éjjelt, csöndesebben szálingózott a hó, a szél is halkabban csúszdázott a fák törzsein, az icipici, színes szörpentyűk már serényen takargatták a hideg éjszaka átvázott bokrokat. Derekasan másztak egyik ágról a másikra, melengették a didergő cserjéket, hogy mire megérkezik a verőfényes tavasz, mind illatos virágzásba boruljonak, és varázslatos gyümölcseiken pihenjen meg a napfény. A szörpentyűk nagyon lelkiismeretesen vigyázták az erdőbokrait, ezért minden évben színpompás, életerős bogyókat szüreteltek, hogy abból aztán egészséges szörp készülhessen a gyerekeknek. Nem hagytak ki soha egy kis bokrot sem, őrizték az álmukat is, különösen ilyen kemény tél idején, mikor éjszakánként úgy süvített a jeges szél, hogy még a legerősebb, legbüszkébb málnabokor is összehúzta magát. Ezen az imankos reggelen Lulla, a málna színű szörpentyű és barátja bodzahajú Lala épp az áfonyabokor vékony ágacskáit csavargatták pokrócba, mikor mögöttük hirtelen recsegni, ropogni kezdtek a gallyak. Nem is egyszer, nem is kétszer, legalább 3-szor. Lala úgy hátraesett ijedtében, hogy a bolyhos mamusza is égnek állt. Pisztogytak a szél, nyugtatgatta Lulla. Folytatták hát a munkájukat, ám újabb recsenés zavarta meg őket. Majd egy újabb, és még egy. Lulla intett bodzahajú barátjának, hogy kövesse, és halkan odaosontak, ahonnan a borzalmas ropogást hallották. Lala annyira izgult, hogy a szemüvege is bepárásodott. Alig látott valamit, mikor váratlanul valaki elszaladt mellette és földöntötte. Csak Lulla hangját hallotta, hogy kapd el, ne engedd megszökni! De már késő volt. Lala a levegőbe markolt. Lulla gyorsan felsegítette bodzahajú barátját, úgy bosszankodott, hogy nem látta pontosan a tolvajt, aki letördelte az egészséges ágakat és elszelelt, de biztosan vissza fog jönni, mert nem sikerült neki elvinni az összeset. Mire Lala leporolt a kedvenc csíkos pizsamáját és megtörölgette a szemüvegét, Lulla már is kieszelte a tervet. Ugyan ma este nem ők lennének őrségben, de átvállalják és csapdát állítanak a tolvajnak. Lala megadóan sóhajtott. Ha málna színű barátja a fejébe vesz valamit, úgy sem lehet eltántorítani, különben sem mondhatja azt, hogy ő fél a sötétben. Mikor leszállt az éj, Lulla és Lala hótaposóban, bolyhos sállal a nyakukban hasaltak az ágak alatt, és rendületlenül figyelték az erdő minden apró neszét. Nem kellett sokáig várniuk, hamarosan megjelent előttük a tolvaj, buborékzsákkal a hátán. A buborékboszorkány, suttogta Lulla. Már hallottam róla. Szörpentyű anyu mesélte, hogy letöri az ágakat, és senki nem tudja, mit csinál velük. Lala bodza fürtjei megrázkódtak ijedtükben, magában sem merte kimondani a nevét, csak nyelt egy nagyot, úgy pislogott a szemüvege mögül.
Visszafojtott lélegzettel nézték, ahogy oda settenkedik a gallyakhoz, de abban a pillanatban, ahogy megfogta az egyiket, hopp, működésbe lépett a csapda, és a buborékboszorkány, mire észbe kapott volna, már fejjel lefelé himbálózott az ágon. Lulla bátran kiugrott a rejtekhelyükről, míg Lala félve oldalózott utána, a csuklás se bírta abba hagyni, olyan izgatott volt. Na most meg vagy! Kiáltotta Lulla, mire a buborékboszorkány keserves sírásra fakadt. Csodálkozva néztek rá, egyáltalán nem így képzelték, se félelmetes nem volt, se csúnya, és ráadásul úgy potyogtak a könnyei, mint az áporeső. Miért bántottad a bokrokat? Vonta kérdőre Lulla. Letölted az életerős ágakat, amiknek tavasszal zamatos szeder nőtt volna. Én csak, hüppögte a buborékboszorkány. Meg akartam vizsgálni, csak meg akartam nézni, hogyan terem ennyi finomság. Én nem akartam bántani a bokrokat, csak nem tudtam, hogy ezt nem szabad. Lulla és Lala összenéztek. Még ilyet? Ők azt hitték, gonoszságból teszi, pedig szegény csak meg akarta ismerni őket. Jaj, nem szabadott volna előre ítélkezniük, hisz a tudatlansága miatt törte le az ágakat, nem azért, mert kegyetlen. Így hát lesegítették a buborékboszorkányt, aki miután megigazította fodros, színváltós szoknyáját, megtörölte az orrát, megkérdezte, hogyan tehetné jóvá a hibáját, mert ő tényleg nem akart rosszat. Lulla törni kezdte a fejét, majd hirtelen felragyogott málna színű arca. Ugye te tudsz buborékot fújni? Persze, bólintott lelkesen a buborékboszorkány. Tudsz olyan nagyot, az legalább egy icipicit megvédje a bokrokat a hideg széltől? Megpróbálhatom, mondta, és neki veselkedett. Lulla és Lala álmélkodva nézték, ahogy egyre nagyobb és nagyobb buborékot fúj, ami aztán olyan hatalmas lett, hogy az egész bokor belefért. Újongva táncolták körbe a buborékboszorkányt, aki attól a naptól kezdve soha többé nem törte le az ágakat, hanem jó szövetségese lett a szörpentyűknek, és együtt védték a szamócát, áfonyát, szedret az időjárástól.